korábban 4800 forint volt egy sáv egy órára, most 12700 forint. Ez olyan mértékű drágulás jelent, hogy nem lehet kigazdálkodni. A tanfolyamunk gyakorlati részét, ami medencéhez, vízfelülethez kötött, azt Leányfalun a fürdőben oldjuk meg, ott szeretettel várnak bennünk, és teljesen kezelhető áron tudjuk igénybe venni. Az egyesületünk most jelen pillanatban nem dolgozik, nem rendelkezik bérleti szerződéssel a V8 24 szabadidőközpontban. Mondhatom azt, hogy a hozzánk járó, velünk kapcsolatban lévő, mint egy 3500 család, több mint 90%-a a V8-szól eltávolodott. A kiszámíthatatlanság miatt és a bizonytalanság miatt. Ahova tudnak bennünket, jelen pillanatban is követnek bennünket, de természetesen ennek a száma jelentősen csökken, hiszen az egyesületünk székhelye 100 méteren belül van a V8 uszodához. Építettünk itt egy létesítményt, azt mai napig nem használhatjuk, nem is használja senki. Ez nem vagyok jogász, de akár még a hűtlenkezelést is megkockáztatom, hogy történhet, mert nem folyik be pénz önkormányzathoz. Több hónapos munkát fektettünk abba, hogy létrejöjjön valami, és tudjunk magas színvonalon dolgozni. Ez valamennyi egyesület tette ezt a önkormányzattal karöbben, és úgy láttuk, hogy valami nagyon csodálatos dolog történik, ahol a civil lakosság és az egyesületek is tudnak kompromisszummal dolgozni. Kidolgoztunk egy rendszert, majd jött egy új ügyvezető, és rábízták, hogy oldja meg, miközben a rendszerű halvány fogalma nem volt, és illetve másként közelítette meg. A rossz indulatot részéről nem feltételezem, azt viszont igen, hogy mivel a folyamatban nem volt benne, nem tudott vele mit tenni. Az egyesületünket önkormányzati határozás ellenére nem hívták meg, nagyon sok szentendrei egyesületet nem hívtak meg bérlői tárgyalásokra, és így sajnos nincs lehetőségünk jelen pillanatban bérelni. Rendelkezünk körülbelül 10-12 éve Leányfalóval szerződéssel, oda járunk. Természetesen nagy vágyunk az, hogy 2023. szeptember 1-jel tudjuk megkezdeni a munkánkat. Nagyon érdekes, mindenképpen szeretném elmondani, remélem benne lesz a riportban is, az pedig az, hogy a igazgatóral egy személyes, kierőszakoltam mondhatom, egy személyes találkozót, nem hívta meg az egyesületünket, ott azt mondta, hogy ő megkérdezte az egyesületünkről a többi szervezetet, és azt mondták, hogy ne hívjon meg, mert ha minket ide hív, akkor az összes gyerek át fog hozzánk jönni. Ilyen nagy elismerést még nem kaptam. Senkinek nem volt összesen annyi úszója, mint nekünk, igazolt versenyzünk. Ha számukra elkezdjük az edzéseket, nem lehet a ügyvezető kényekedve szerint változtatni. Szeretnénk itt dolgozni. Jelen pillanatban azt gondolom, hogy az egyik legnagyobb problémája a V8 24 szabadidőközpontban, amin célszerű változtatni, illetve szükséges, az pedig a kommunikáció. Szörnyű a kommunikáció. Tehát amikor azt halljuk, hogy azért nem járnak az emberek, mert nincs pénzük, ez nem igaz, hiszen Leányfaluba távolabbra elutaznak, Csillaghegyre elutaznak, és ide is jönnének, ha abban az időben áll a rendelkezésre, amikor a tömeg ráér. Azt gondolom, többször elhangzik, és a gyerekekkel takaróznak, hogy rengeteg sok gyerek jár. Alapjaiban a gyerekek úszásoktatása nagyon jó. Csak jelen pillanatban szakemberként azt gondolom, hogy elégetik a kormányzati támogatást, hiszen nem mérnek bemeneti, kimeneti követelmények nincsenek, tehát nem tudják, hogy ezzel az oktatással pontosan hová jutnak el, eljutnak el ahova.
újra kezdemények egy tárgyalást a Vilnius 20. szabadidőközpontban, hogy tudjunk tervezni szeptemberre, úgy nem tudunk beugrani, októberben mondják, hogy lehet jönni, úgy már nem lehet. Tehát szeretnénk elindulni. A tanfolyamaink, egy búvár tanfolyam, ez elég hosszadalmas, tehát azok folyamatban vannak, ahogy említettem, három tanfolyam különböző szinteken, ezeket Lehányfalun maximálisan ki tudjuk elégíteni. Szeretnénk és fogunk is jönni, ha lehetői teszki számúra. Közelmúltban szerettünk volna, akkor a rendezvény milyen nem volt rá lehetőségünk, feltehetően valami meccs volt, hogy foglalt volt már az úszoda. Tehát szeretnénk ide jönni. A mostani érdeklődőket sajnos el kell utasítsam. Nyári táborra körülbelül 60 jelentkezőnk volt. Nem tudunk nyári tábort szervezni, bizonytalanságra nem tesszük.